Sok szeretettel köszöntök minden kedves vendéget. Külön szeretettel köszöntöm az édesanyákat, nagymamákat. És még külön szeretettel köszönteném a Koleszárnyi Györgyi Gizella kollégánő megtrafi a műsor összeállításában. Nagy segítségemre volt. Illetve a nagyon jó kifejezés azt, hogy segítségemre volt ő, hanem hogy talán inkább még volt az ő segítségem. Köszönöm neki. Fogadják szeretettel a gyermekek műsorát, mivel énekzenek tagozatosak, ezért a műsor elég sokrétű és sokszínű, és remélem, hogy mindenki talál magának olyat, ami nagyon tetszik benne. Köszönöm szépen. Leveles a május rajta, leveles a Sure.
ugyanazt jelenti, melegséget és törődést kíván tükrözni. Ez a gyönyörű szó, melyet ha kimondunk, elmúlik tőle bánatunk és gondunk. Egyet jelentő a világ mindenségben, s aki mondjuk, elbánunk minden ellenségben. Fordulhatunk hozzá mindenféle gonddal, ő gyógyírt és megoldást tud rá azonnal. Mert édesanyánk, ami legfőbb támaszunk, boldogok akkor lehetünk, ha neki örömet okozunk. Az anyai szív oly tágos és bőséges, hogy benne minden gond elfér, és mégis hűséges. Mert eltévedt gyermekét mindig visszahúzza, hogy akítassa, aztán a szépre és a jóra. A világ édesanyám, ezt a szót kimondom, szívemet betölti a hála és véle a bizalom. Köszönöm a tengerjót és a sok-sok szépet, az Isten áldja meg minden jó anyai szépet. A világ elhárvad, a gombon elfogy, a ruha kimegy a divatból, a fülbe falut elhagyod. Csupa-csupa múlandó dolog, látom mosolyod, de szemed nem sokára az örömkönnyektől csillog. Ezt az ajándékot senki más sem adhatja, csak én és a testvérem, mert tiéd a két legszebb szó a világon. Szeretlek, anya. Nincs is szebb szó, mint szám kimondhatna, nincs is jobb élet, ki szívem imádhatna. Hisz minden reggel, ha felkelek, anyukám, anyukám, szeretlek. Kinek szíve éjjel nappal értünk dobog, ki segít, ha bármi baj lobog. Ki mindig szorgos tetve kész, anyukám, anyukám, te víglelkész. Ki velem van jóban, rosszban, ki támogat minden jóban, ki megmutatja utam, merre van, anyukám, anyukám, te légy utam. Kire mindig felnézhetek, kit mindig szerethetek, kit szeretve én is kelek, anyukám, anyukám, szeretlek. Olyan a keze már minden nap az égen, örködve kíséri minden kis lépésem. Ragyogó sugarát szor minden utamra, örködő szemedet felhőn ne takarja. Jóságos két szemed, őriző oldalmam, mint a fényes csillag, mindig úgy csüng rajtam. Jóságos két szemed, könnyed ne hullassam, mint a fényes csillag, mindig mosolyogjon. Ahány virágszál van a kőn a határban, ahány fényes csillag nyári éjszakában, oly sok évig éljen a nyelvoldogságban. Ahány madár dalol a virágos réten, ahány jó ember van széles e világon, édes jó anyámra, annyi eldes szálljon. Hajnáltában napra vettem, kis harmadban térdig jártam, szellőt szárnyam mondogattam, szök hajamat fölborzoltam. Hajnáltában réte mentem, harmad cseppet szelregettem, pohártalban beletettem, ne felejtsed, beletettem. Hazamentem, elpirultam, édesanyám mellé bújtam. Egy szó sem jött a nyelvemre, könnyen bújta, ne felejtsre, édesanyám megértette, kicsi lányát örvezette, sűrű könnyem lecsókolta, kedves szóval lágyan mondta, de szép verset mondta el lelkem, de jó is vagy kicsi szentem, s nyakam köré font a karját, ünnepeljük anyák napját. Sose térek, bármely családhoz minden házban, csak mint idegen úgy lépek. Valakiket a szüleimet, eléggé meg nem válthatom, valakiknek a százszor élek, adóságom lenne múlhatom. Forró dobbanását hallod, de szívemnek minden dobbanása azt mondja, szeretlek. Szívemnek tiszta szent lángjával, gyermeki hálával, édesanyák napján én elébe állok, a legjobb anyának minden jót kívánok. Anya vár a réten, virág a kezébe, sok szeretettel várjuk örökre a szívünkbe zárjuk. Tudok én ereszót, ha én ezt kimondom, egyszerre elmúlik minden bajunk, gondunk. Ha a kávé keserít, ha a mártás anyjuk, csak egy szót, csak annyit, hogy anyu. Mindjárt parcra fordul a kávéba, csak egy szóba kerül, csak egy kiáltásba. Keserűből édes, rosszból csuda. Jó lesz, sírásban mosolygás olyan csuda szó lesz. Anya, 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 hangzik este reggel, milyen sokba is már ilyen kicsi gyerekkel.
Anya, anya, anya! Most is kiabálom. Most semmi baj nincsen, mégis meg nem állom. Csak látni akarnak, Ani fényes csillag. Látni, hogy jössz, jössz, mindig jössz a hívra. Látni sietséged, angyal szerítséged, oda bújni hozzád, megölelni téged. Vides a kis csóka, fészek egy májuk sireggel. Az öt vidám csóka gyerek, tám világgá ment el. Csóka mama szintomokba keresgette őket, de nem látták sem a nuszit, sem a fülgeüzet. Jönnek, szóltak a kuk, ki a legmesszebbre látott. Kis csőrében mindegyik, hoz egy-egy szár virágot. Hol voltatok? Szólt az anyjuk, s megcsukik a hangja. Neked hoztunk virágot, mert ma van anyák napja. Nincsen a gyermeknek olyan erős vára, mint mikor az anyja öt karjába zárja. Nincs őrzőbb angyal az édesanyjánál, éberebb csillag sincs szeme sugaránál. Nincs annyi áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anya meg ne érdemelne. Reggel, mikor ágyamhoz jössz, suttogod a nevemet, ujjaidat tirogatod, arcomat is kezemet. Álmos szemem nyitogatom, mosolyodva ébredek, ez a legszebb ajándékom, ameddig csak élhetek. Május első vasárnapján átadom a virágom, szívem szerint mindent adnék, ami szép a világon. Köszöntelek, édesanyám, hiszen ma van ünneped, nekem pedig az az öröm, ha öledbe ülhetek. Anya, nálad jobbat el sem tudnék képzelni, mert mindig jót akarsz nekem, bármilyen titkot megosztasz velem, és bármit megadsz nekem, ezért szeretlek. Úgy repültem, mint a modell, pedig szárnyom sincse. Virágot is hoztam neked, pedig kertem sincse. Szeretett ezért szárnyam, szívem hozzám. Kertem, anyák napján köszöntelek, édesanyám feltem. Ha én rúzsafa volnék, szép titkókat hajtanék. Lennék tavasz virága, jó anyám poklétája. Kismadárha volnék, napestig csak dalolnék. Mint a csalogány, hogy örüljön jó anyám. De nem vagyok sem madárka, sem rúzsapácska. Mondd meg anyám, mit tegyek, hogy én neked kedves legyek. Amikor én kicsi voltam, pacakjával laktam. Kedves ágyat nevetését ott is jól hallottam. Megszülettem egy szép napon, karjaira tettek, rámosolygott hakkal mondtam, majd én felnevellek. Óvó kezdve tekintete, most is vigyázz mindjárt, megdicsér, ha jó vagy, amit nem is mondanám. Ha most az ölébe venne, a fülébe suttognám, tudod anya, nekem van a legszeretőbb anyukám. Dönci a cici pici sünk, gondterjelt a vállalat a májusi napsütésben, jobbról is, balról is, virágokon fölöttek, díkocska legyogó fekete szemű, csillant és vélet a bogarak fekete háta. Amint a piszkálokon hintázta, mindenütt fény csak a sünk orralat állít, mert bizony lógatta, annyira lógatta, hogy repici a kis delévékkal rákiáltott a piszkálra. Vigyázz, hékás, mert megbotlasz az orrodba. Nem vagyok hékás, hanem idejűsül. Lehetetlen. Egy idejűsülnek nem lehet ekkora bánata. Nekem van. Hol szerezted? Úgy közben. Rettenetes. Az bizony, és most nem tudom, mit tegyek. Hozd meg velem, mi bántsüniket. Mit? Hát a bánatodat. Jó, de attól még nem lesz meglepetés az anyukának. Hát meglepetésen töröd a fejem? Nem töröm, már kitaláltam. Akkor még mi a baj? Még sincs meglepetés. Ez érdekes. Nem érdekes, ez borzasztóan szomorú. Pedig volt három szem rúgós májusi cseresznyém. Hol vetted? Rigó bácsinál. Fiam ajándék. Én is azt hittem. Ahány csitocsak volt a sokrendben, mind odaadtam érte. Igyekeztem hazafelé, amikor szembenézt vele egy úr. Elmesélem, mi történt vele. Szia, Süzi! Szervusz, Nyuszika! Mit viszel a tüskeidre? Három szem ropogós májusi cseresznyét az anyukámnak a nyakcsekjára. A cseresznye mindig kukacos. Sokkal jobb a hónapos leteg. Jó napot, Boldog bácsi! Jó napot, Csinike! Elcserélnéd velem ezt a három szem ropogós májusi cseresznyét egy hónapos letegre? Persze, tessék! Tessék, szia! Szia! Szervusz, Dönci! Szervusz! Macska. Na,
macska. Minden rendek kudvás, szaszorjon meg tavalyi diófka, szia! Szia, Sinigaz. Szerzusz, Mókus. Mit hiszel a kiskéden? Egy hónapos öpket elcserélni, de meg tavalyi diófka. Persze, tessék. Tessék, Sinigaz. Szia, Sinig. Szerzusz, Mazzakoma. Mit hiszel a hátadon? Egy tavalyi diófka, vagy utána a játszokjának. Fiacskám, ezt szerezd meg. A tavalyi dió mint a vas. Egy fülecske tojás sokkal többet ér. Szia! Szervusz, Dezi! Szervusz, Rakényi! Adhatok valamit? Igen, elcserélnéd vele ezt a tavalyi diót egy fülecske tojást? Persze, tessék! Tessék, szia! Szervusz, Dezi! Szervusz, Dezi! Szervusz! Mit cipelsz a tüskéjén? Egy fülyecske tojást anyukámnak a gyermekjel. Okos indulat vagy, de mielőtt átadod, jól nézd meg, hogy nem zár belőle ez a fülyecske tojást. Mesélj, no! A ajándékot nem csak vásárolni lehet, hanem készíteni is. Miből? Például fűből és szalmaszából. Megmutatom neked, hogyan kell belőle kosárkát tenni. Leütetik vékonyak a tövébe, és munkához is láttak. Taníts meg rá engem is! Olyan szorgalmasak voltak, hogy déli harangondásra el is készült két takaros kerek kosárka. De szépen, az anyukám biztosan örülni fog neki. Köszönöm, hogy segítettél, Berci, de most mondd csak, miért készítettünk két kosárkát. Azért, mert az én anyukámnak is készítettünk egyet. De jó, erre nem is gondoltam. Akkor most teleszedem mindkettőn kosárát virággal. Thank you.
áldás embere. A kedves őszből kezével áldásait osztja szét, magának ő mit sem tart meg, ez adja meg örömét. Te olyan vagy jó nagymamám, mint az ősz, mert mindenit odaadja önzetlenül, rám adja szerelmét. A jó Isten hallgassa meg imádságom a napon, sokkal tartson a te életed az én kedves évszakon. Jó nagymama, tedd le a fényes kurukonádat, kérlek szépen hallgass meg a kis makádat, eddig mindig te hoztál ajándékot cukrot, kérlek szépen, ma te fogad le tőlem a kis csokrot. Nem adhatok egyebet pár szerint virágnál, de egy-egy jó kívánság mindegyik virágszál. Általunk jó nagymamám, te hozzád én szólok, Isten édesen soká, légy vidám és boldog. Május első vasárnapjánkor reggel felkelek, kinn a kertben két csokorral harmatos zöld virágot szedek. Egyik csokor anyáé lesz, ki a bajban ölébe vesz. Ölébe vesz, becéz ringat végasztal, dúdolgat és azt súgja, nincsen baj. Az a másik csokor a mamáé, mondd el neki gyöngyvirág, köszönöm, hogy felnevelted a legdrágább anyám. Drága jó nagymamám, nyár van a világon, napsüt le a földre, madár száll az ágon. Szívünk világában, szintén meleg nyár van, szeretetnek napja, fürdeti sugárban. Tele van a szívünk szép madár éneken, légy megáldva, hosszú és boldog élettel. Ezen a szép napon teli van a szívem dallal, kipirul az arcom, mint a rózsás nyári aranyag. Édes nagymamácsám, hozzád repes boldog reggel, ölellek puszillak, ölellek puszíj te is engem. Olyan jó, hogy itt vagy köztünk, drága mamikám, úgy gondoskodsz sokszor rólam, mint az anyukám. Ha az anya dolgozni megy, te fogod meg a kezem, szólok, hogy éhes vagyok, megkérdezed, mit eszem. Bármi gondom bajom van, te azt mindig megérted, hogyha kérem, elmeséld le kedvesen mesémet. Most ezen a szép ünnepen szívedben köszönt unokát, tudod, mama, úgy érzem, hogy veled teljes a család. Tétlenkedni engem veszek, sosem lehetnak, segítő tündére vagyok nagymamának. A világon mindent megteszek én érte, vigyázok is rája, hogy baj sose érje. Így abban behálám, hogy értem is várom, hogy őtőlek adtam az édesanyámat. Hatalm puhán szirom felett, simogatja öreg kezed, piros szekvű halvány rózsa, téged köszönt mindenunkra. Illatuk harmatos rózsalevél, simogatásuk enyhe nyári szél, válló közre biztonzált világ, hova a gyermek ölelésre vágy. Nagymama, örülök, ha látlak, úgy szaladnak az évek, mondani szeretnék valamit, figyelj most nem kérlek. Tudom, hogy az anyukámat te nevelted föl nekem. Boldog lehetsz, mert én őt nagyon-nagyon szeretem. Esténként, ha hozzábújok, sokszor arra gondolok, nagymama, ha te nem volnál, hogy lennék most boldogok? Könnyek szöknek a szemembe, úgy szeretlek, anyukám. Nézd, virággal köszönöm benneted az én anyukám. Képzeld, Henny, még mindig nem tudom, mit veszek édesanyámnak a nyáknapjára. Én sem. Nem is törted rajta a fejedet? De igen, csak még nem döntöttem. Valami nagyon szépet, s nagyon úgy szeretnék neki ajánlani, mert ő a legjobb édesanyja a világon. Ugyan már, Jenny, hogy mondhatsz ilyet, hiszen az én édesanyám a legjobb a világon. Ennyi, Lilian, de össze-vissza beszélsz. Az én anyukámnál nincs jobb a világon. Mindenki tudja. De azt is mindenki tudja, hogy az én édesanyám a legjobb a világon. Ha nem hiszem, kérdezz meg a testvéremet. Nem őt kérdezzük meg, mert ő is biztosan egy hullam pendő veled. Legjobb lenne, ha a járókelők közül szólítanánk meg valakit. Ők nem ismernek minket, ők biztosan igazat mondanak. Rendben van, nézd csak, ott megy egy rendőr, kérdezzük meg őt. Ne tartjuk fel, látod, hogy siet. Legjobb lesz, ha azt a nénit szólítjuk meg. Ott jön.
Tessék, Leventem, miben segíthetek? Dönts el, kérem, kinek van igaza? A lányok meg én sehogy sem tudunk zöldágra vergődni. Ők azt állítják, hogy az ő anyukájuk a legjobb a világon, én pedig, hogy az enyém. Odaütöttünk, hogy most már nem tudjuk, mit évők legyünk. Lassan már az derül ki, hogy az a legjobb édesanyja, aki jobban tud hangoskodni. No, jól van. Mondjátok csak meg nekem, miből gondoljátok, hogy a ti anyukátok a legjobb a világon? Az én édesanyám minden megtesz értem. Az enyém is. De én mondtam előbb. Az nem fontos, hogy ki mondta előbb. Az én édesanyám valóban mindent megtesz értem. Mondjátok csak meg nekem, mit jelent az, hogy mindent megtesz értem? Ha beteg vagyok, éjjel-nappal mellettem van. Az én édesanyám pedig nekem adja a legjobb falatokat. Engem édesanyám tanított meg rajzolni. Az én anyukámnak nagyon szép hangja van, és este elalvás előtt mindig énekel nekem. Mielőtt magának vásárolna valamit, előbb megnézi, hogy nekem megvan-e mindenem. Az én édesanyám sohasem kiabál, és még akkor is mosolyog rám a gondolatát. Engem anyukám tanított meg írni és olvasni, még mielőtt iskolába kezdtem volna járni. Nekem egyszer anyukám mentette meg az életem, mikor majdnem folyóba fulladtam, később megtanított úszni. Anyukám mindig vigyáz rám, hogy meg ne fázzam. Mégis az én édesanyám a legjobb a világon. Senki nem tud olyan ízletes kalácsot tudni, mint ő. Senki nem tud olyan jól tudni, mint az én édesanyám. De a kalács mégiscsak fontosabb. Rendesek a gyermekei. Végül valóban annak lesz igaz, aki jobban tud hangoskodni. Figyeljetek csak rám. Azért hívtatok, hogy igazságot tegyek köztetek. No, és mit szól hozzá, kinek az édesanyja a legjobb a világon? Ugye, hogy az enyém? Mindenki tudja, hogy az enyém. Mondja már, hogy az enyém. Mi sem könnyebben lehet. Mondja már ki végre. Az én édesanyja. Mert az enyém nincs nála jobb a földkerekségem.